Sziasztok! Ma megnézzük újra, hogy mit érez, mit gondol az a személy, akire te most gondolsz, a szeretett személy, úgy általában véve mi van vele, és veled kapcsolatosan milyen érzései és gondolatai vannak. A tudatalatti szinteket szokás szerint csak akkor nézzük meg, hogyha valamiféle ellentmondást tapasztalok abban, amit látok. Mert például lehet, hogy elsőre ugye azt mutatja, hogy nincs itt semmi látnivaló, és ha rákérdezek a tudatalattira, hát akkor jócskán titkol maga elől is dolgokat, úgyhogy abban az esetben rá fogunk kérdezni. De most akkor kezdjük azzal, hogy megkérdezzük, hogy mi a helyzet vele, mi van nála, milyen körülmények között van, tehát úgy általában véve most mi van vele, az a személlyel, akire te gondolsz. Mi van most vele, akivel te gondolsz, akire te most gondolsz? Kijött rá ugye a szerencsétlenség, a szerelem, a gyermek, a hűség és a látogatás lapja, és ezek alapján nekem az jön, hogy ő érzi, hogy van egy, vagyis hát ő úgy gondolja, úgy érzi, hogy ő szerelmes, de ez egy nagyon szerencsétlenre sikeredett dolog. Lehet, hogy egy gyermek miatt, ahol ez releváns, tehát ahol ez van, tehát van gyermek a képben, akkor az iránta való hűsége, elköteleződése miatt ez a szerelem ez elég szerencsétlenül alakul, és valamilyen találkozással kapcsolatos vívódásai vagy élethelyzete is van, de majd mindjárt rákérdezünk arra is, hogy ez mit jelent itt konkrétan. De most megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség, mire gondol ő, vagy mi a helyzet, amikor ő a szerencsétlen gondol, szerencsétlenségre, milyen helyzetről van itt szó? Milyen helyzetről van itt szó? Kijött a tolvaj, a halál és a katonatiszt lapja, és itt most tulajdonképpen az is lehetséges, hogy egyes esetekben a szerelem mellett neki munkahelyi problémái vannak. Itt a halál és a katonatiszttel lehetséges az is, hogy elvesztette a munkáját, megszűnt a munkahelye, vagy a beosztása szűnt meg, vagy valaki keresztbe tett neki, és ezért hát most nem egészen jól áll így munkaügyi téren, és ez számára ez problémát okoz. Ha mondjuk szerelemre vetítem, akkor pedig a távolságtartás, tehát lehetséges, hogy itt akkor távolság van a szerelmével kapcsolatban, és ez miatt érzi ő ezt nagyon szerencsétlen helyzetnek. De lássuk, hogy mit jelent itt a találkozás. A találkozásra rákérdeznénk először, hogy az mit jelent. Kijött rá a bíró, a ház és az állandóság lapja, és ebből nekem az jön, hogy a múltban történt egy döntés, ami most nem tudom így, hogy ki döntött úgy, de valaki úgy döntött, hogy a stabilitását, a biztonságát, a komfortzónáját választja, és esetleg egy ottani kis összejöveteleket,
és ez van pillanatnyilag az életében, de lássuk, hogy mit jelent még itt a gyermek, mire vonatkozhat itt az ő életében a gyermek, mire vonatkozik. És igen, kijött rá a féltékenység, a vágyakozás, a hamisság és a szerelmes nő. Tehát egyes esetekben, akkor is lehet, amikor gyermek van, és akkor is, amikor nincs, akkor is jelentheti ugyanezt, hogy a félelmei vannak azzal kapcsolatosan, hogy a szeretett nő az már nem szereti őt, averzió, illetve azzal kapcsolatban vannak félelmei, hogy ez a vágyakozás, ami benne van, ez teljesen indokolatlan. Tehát, hogy úgy vágyakozik erre a szeretett nőre, hogy nem látja reális esélyét annak, hogy ebből valaha is lesz valami. De ez a hamisság benne, hogy hamisak a vágyai, tehát attól fél, hogy hamisak a vágyai, hogy ő nem lesz képes arra, hogy ezen a helyzeten változtasson. Tehát valamennyire ezzel tisztában van az ő helyzetével, az ő döntési képességével, inkább így mondom. Jól van. Akkor most megnézzük azt, hogy milyen gondolatok foglalkoztatják őt. Na, látjuk, hogy milyen helyzetben van. Anyagilag is esetleg problémái vannak. Akinél igaz, az akkor a gyermekkel kapcsolatos kötődés miatt vannak problémái. Akinél az igaz, ott lehetnek amiatt jelenleg nehéz helyzetei, nehéz pillanatai, mert hogy ő azt választotta, hogy az otthon kényelmét, akárhol is legyen ez az otthon, úgyhogy megnézzük, hogy a gondolatai mi körül járnak. Milyen gondolatai vannak ő neki? Milyen gondolatai vannak? Milyen gondolatai vannak a szeretett személynek, aki persze lehet férfi és nő is, attól függően, hogy te kire gondolsz szeretettként, szeretett személyként. Kijött neki az özvegyember, az üzenet, az állandóság, a levél és a hűség. Nagyon magányos, kiúttalanságot él meg, és a kommunikáció hiánya okoz neki leginkább nagy hiányérzetet, és az állandóság mindkét oldalán a kommunikáció van, tehát nagyon-nagyon nagy figyelmet fordít arra, hogy a gondolatai szintjén a kommunikációra nagyon szeretné, és nagyon kitart emellett a gondolat minta mellett. De rákérdezünk, hogy mit jelent itt ez az özvegyember. Persze értjük, hogy magányos, és ezen gondolkodik, hogy egyedül van, de mit jelent itt valójában az özvegyember az ő gondolatai között? Mire vonatkozik az özvegyember magányossága? Kijött rá az ajándék, a bíró, a betegség, a tolvaj és a remény. És azért érzi ennyire a magánynak a súlyát, mert az előbb is kijött már, hogy volt egy olyan döntése a múltban, a múltjával kapcsolatban, a kellemes múltbeli dolgokkal kapcsolatban,
ami hát nem túl jól sikerül, és úgy érzi, hogy ez elvitte belőle a reményt, eltűnt belőle ennek a döntésnek a hatására az összes reménye, hogy jobbra fordulnak a dolgok, és ezért érzi ilyen kilátástalannak a magányát, vagy gondolja inkább, mert itt nem érzésekről van szó. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gondolataiban a levél. Mit jelent itt a levél? Mit jelent az ő gondolataiban a levél? Hát kijött rá a gondolat és a pénz. Lehetséges, hogy akinél az van, hogy a munkahelyen nincs, megszűnt, vagy rossz irányba változtak a dolgai, ott nagyon lefoglalja gondolati szinten a pénz, a munkaszerződés, az új munkának, az új munkán való agyalása, és ahol viszont nem a munkáról van szó, mert mondjuk nagyon stabil, jó munkája van, ott viszont a kommunikációra gondol, hogy nagyon jó lenne megbeszélni dolgokat. Kivel? Megkérdezzük azt, hogy kivel szeretne mondjuk, ha ez az eset igaz, kivel szeretne ő beszélgetni Kivel szeretne ő beszélgetni? Hát igen, a nővel, aki számára a vágyai tárgya, azzal a nővel, akire ő vágyakozva gondol, azzal szeretne ő beszélgetni nagyon. És ez eléggé kitartó, stabil gondolat ez nála, mert előtte az állandóság, utána a hűség lapja, tehát ez a gondolat, ez eléggé befészkelte magát az agyába, hogy beszélni szeretnék vele. Jó, megnézzük, hogy milyen érzései vannak. És most úgy gondoltam, hogy erre nem szánok több figyelmet, sokkal inkább most arra helyezem majd a hangsúlyt, hogy veled kapcsolatosan milyen érzései, gondolatai vannak, úgyhogy lehet, hogy most úgy tűnik, hogy ezen gyorsan áthaladunk, mert hogy most a második felére, tehát arra gondolnám, hogy most ott valahogy nagyobb hangsúlyt, többet kérdezünk, mert ez így látszik, hogy két téma körül forognak a gondolatai, de most megnézzük, hogy az érzései, milyen érzések vannak ő benne most. Milyen érzések vannak benne most? Úgy általában véve, milyen érzések vannak? Hát, milyen érzések vannak benne most? Milyen érzések? Milyen érzések vannak benne most? Kijött rá a gondolat, a szerencsétlenség, a bosszúság, a szerelmes nő és a házasság. Hát érzéseknél a gondolat az azt jelenti, hogy tehát annyit agyal, annyit gondolkodik, hogy az már szinte érzésként felfogható, de valójában a dolgok szerencsétlen alakulására gondol rengeteget, hogy hogyan alakulhattak így, és nagyon sokat bosszankodik. Lehet, hogy de majd még rákérdezünk, de lehet, hogy arra gondol itt, hogy, és azon bosszankodik, hogy ő mit rontott el, vagy a szerelmes nő mit rontott el, vagy hogyan alakultak így a dolgok, és lehet, hogy ahogy átgondolja, ezzel kapcsolatosan bosszankodik, mert rájött egy-két olyan dologra, amit lehetett volna másképp is csinálni. Ugyanakkor megjelenik itt a sor végén a házasság, ami azt is jelentheti, hogyha ő jelenleg tartós kapcsolatban van, akkor az érzései között az elég fontos szerepet tölt be, ahhoz, hogy itt megjelenjen. És más esetekben azt is jelentheti, hogy a szeretett nővel való kapcsolatában jelenik meg, hogy ő szeretné ezzel a nővel, ezzel a
szeretett személlyel szorosabbra fűzni a köteléket. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gondolat az ő gondolataiban. Mit jelent a gondolat az érzéseiben? Mit jelent a gondolat az érzéseiben? Igen, kijött rá az utazás és a levél, és szeretne beszélgetni. Ismét az jött ki, mint az előbb, hogy ő nagyon szeretne beszélgetni. Mit jelent a bosszúság? A bosszúság mit jelent az ő érzéseiben? Mire vonatkozik? Mire vonatkozik a bosszúság az ő érzéseiben? Hát kijött a féltékenység, a halál, a kevés pénz és a betegség, és hát ezért, mert félelmei vannak, valószínűleg egyes esetekben lehet az, hogy megszűnt a kapcsolódás, tehát megszakadt a kapcsolata a szeretett nővel, és ez nagyon hiányzik neki, már annyira hiányzik, hogy belebetegszik, és ezért van benne ez a sok bosszankodás, hogy lehetett ilyen, hogy alakulhattak így a dolgok, és ebbe a bosszúságba, ebbe a önvádba, ebbe a agyalásba, ebbe belebetegszik. Ezért van itt. Így. És megkérdezzük, hogy akkor mit jelent itt a házasság lapja? Mire vonatkozik itt a házasság lapja az ő érzéseiben? Mire vonatkozik itt a házasság lapja az érzéseiben? Kijött az üzenet, a vágyakozás, a gyermek, a hamisság és az ajándék, és ugye averzió, amikor ő tartós kapcsolatban vagy házasságban van jelenleg, akkor ő arra vágyik, hogy itt beszéljék meg a dolgokat, és beszéljék át azt, hogy hogyan lehetne újra kezdeni, vagy hogyan lehetne megoldani a dolgokat, és ami a múltban, vagy ha már újra kezdték, akkor mi az, ami mégis félresiklik, vagy mi az, ami mégsem működik, mert van itt valamilyen őszintlétlenség, becsapás, nem tiszta dolgok, és akár az is lehet, hogy veszekedések, tehát ugye a bosszúság lapja középen az jelölheti azt is, hogy nem csak magával küzd és viaskodik, hanem például a kapcsolatában is küzd és viaskodik, és ezt is jelentheti itt ez a hamisság, és hogy a múltra való visszatekintés az nem biztos, hogy elegendő ahhoz, hogy ez hogy újra kezdtünk, vagy újra kezdünk, az nem biztos, hogy elég alap a múlt felidézése. Ehhez meg kellene szüntetni ezeket a hamis dolgokat. Jó. A másik esetben pedig, amikor esetleg a szerelmes nővel kapcsolatosan vannak neki olyan érzései, hogy jó lenne ezt a köteléket hosszú távra, tartósra, akkor viszont ezek a lapok megerősítik ezt, amit gondoltam, hogy a múltban, ha volt is köztük, mert ugye lehetséges, hogy most távolság van közöttük, és ha volt köztük olyan helyzet, hogy nem voltak teljesen őszinték, és nyíltak egymással, akkor most megvan benne már a vágy, hogy nyíltan, őszintén kommunikáljanak, és ez legyen az alapja ennek a tartós köteléknek közöttük. De lássuk,
hogy kit jelent, ki ez a szerelmes nő, mert ugye ezt még nem tudjuk. Ez, ha például házasságban van, akkor ez lehet az is, akivel együtt van. Tehát lehet a jelenlegi párja, de lehet valaki más is. Úgyhogy most megkérdezzük, hogy te veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak neki. Veled kapcsolatosan most milyen gondolatai vannak. Veled kapcsolatban neki most milyen gondolatai vannak. Mit gondol ő most veled kapcsolatban? Veled kapcsolatban mit gondol ő most? Veled kapcsolatban. Kijött rá a tolvaj, az üzenet, az ajándék, a betegség és az özvegyember, és elképzelhető, hogy nincs most köztetek kommunikáció, eltűnt a kommunikáció, de ettől függetlenül azt gondolja, hogy te vagy számára az ajándék, aki mindent visz. Egy olyan ajándék, aki szerencsét hoz, aki bőséget adott, aki örömet ad számára, de valami, ugye itt is arra utal, hogy valami tönkrement köztetek, és olyan, mintha ő hátat fordított volna már ennek az egésznek, és magába fordult, és nem rád néz, nem veled foglalkozik, hanem ő magában fordul, és úgy érzi, minthogyha ez a kapcsolat halálos beteg lenne. De megkérdezzük most azt, hogy mit jelent itt a veled kapcsolatos gondolataiban a tolvaj. Mit jelent itt a tolvaj a veled kapcsolatos gondolataiban? Mit jelent itt a tolvaj a veled kapcsolatos gondolataiban? Kijött rá a házasság, a kevés pénz, a vágyak, váratlan öröm, a féltékenység és a szerencsétlenség lapja, és ez alapján nekem az jön, hogy ugye, mint mondtam, hogy úgy látom, hogy nincs köztetek kommunikáció sem nagyon, és ennek egyik oka lehetett az, ha ez igaz, akinél ez igaz, hogy az ő jelenlegi kapcsolata miatt, vagy hát annak volt nagy szerepe abban, hogy ez a köztetek lévő kommunikáció megszűnt, és valami váratlan fordulat lenne csak arra képes, valami sorsszerű változás, hogy ezen változtasson, viszont nagyon fél attól, hogy ez újra szerencsétlenül alakulna, illetve hogy még nagyobb szerencsétlenséget okozna, hogyha mondjuk ennek a jelenlegi helyzetben valamilyen változás következne be. Lássuk, hogy mit jelent itt mit jelent a betegség lapja. Mi betegedett meg, mire gondol ő, amikor a veled kapcsolatosan a betegség lapja kijött? Mire gondol ő így a betegség lapja kapcsán veled? Mire gondol ő? Kijött rá az ellenség, a gyermek és a gondolatlapja, és ahol gyermek érintett, tehát ahol van a jelenlegi kapcsolatában mondjuk gyermek is, vagy van a képben egy gyermek is, akkor nagyon erősen gondol arra, hogy
ennek milyen sok köze volt ahhoz, hogy ez a kapcsolat, a veled való kapcsolata az rossz irányba változott. Nem csak ugye a házasság, hanem például a gyermek is. Ahol nincsen gyermek, akkor ott viszont arra gondol, hogy az újrakezdésnek van valamilyen olyan akadálya, ami lehetséges, hogy csak az ő fejében létezik, de ő úgy éli meg, hogy valós akadályai vannak. Például, mint ott az előbb az özvegyembernél is mondtam, hogy ő hátat fordít neked, mert ő úgy látja, hogy jelenleg feloldhatatlan akadályok vannak köztetek, és ezen nem lehet változtatni. És itt, hogyha nem gyermekről van szó, hanem arról van szó, hogy egy újrakezdésen gondolkodna, akkor ott jön ki így az ellenség lapjával ugyanaz, hogy ezek a feloldhatatlan akadályok meggátolják abban, hogy tovább menjem a gondolataiban ennél. Jó. Megnézzük, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatban. Mit érez veled kapcsolatban? Mit érez veled kapcsolatban ő most? Milyen érzései vannak, ha rád gondol? Ki vagy te az ő számára? Milyen érzései vannak, ha rád gondol? Milyen érzései vannak, ha rád gondol? Hát, ha rád gondol, milyen érzései vannak? Itt nem kell a tudatalatti érzéseit forszíroznunk, mert itt az jött ki, ugye, hogy a házasság, a szerelem, a vágyakozás, a gyermek és az üzenet. Vagyis, hogy nagyon mélyen, nagyon elkötelezetten szeret téged, nagyon vágyakozik utánad, nagyon szeretne egy újrakezdést, egy beszélgetést, egy bármit veled. Azért ezekre rá fogok kérdezni, mert ez ellentmondásban van a gondolatai végén kijött özvegyemberrel, aki hátat fordít. Bár ugye azt tudjuk, hogy gyakran van probléma a gondolatok és az érzések között, hogy gyakran nincsenek harmóniában, és gyakran fordul elő a férfiaknál, hogy az gondolataikkal próbálják az érzéseiket megélni, ami ugye alapban lehetetlen, mert az egyik a fejben van, a másik meg a szívben. Tehát az egyik gondolattal nem lehet megélni, ami a fejből a szívben, és a szívből sem lehet a gondolatot, az agyat irányítani. Ez teljességgel kizárják egymást, de pillanatnyilag ezt mutatják a lapok. Mit tudhatunk meg itt a házasságról, az ő érzéseiben, a veled kapcsolatos érzéseiben, a házassággal kapcsolatosan? Tudhatunk-e meg valamit? Kijött rá a féltékenység, az örvendezés és a szerelmes nő, és ez csak azt erősíti meg bennem ezzel kapcsolatban, hogy félelmek vannak benne. Szeretné ezt a nagyon elkötelezett érzést, ezt a szerelemérzést megtartani, de félelmek vannak benne veled kapcsolatban. És hát ezzel az elkötelezett érzésben a szerelmes nő az te vagy. Te vagy az, akit eddig a kirakásban szerelmes nőként láttunk. Tehát te vagy neki ott a szíve rejtett mélyén.
Lássuk a vágyakozást. Mit jelent itt az ő érzéseiben a vágyakozás? A vágyakozás, mire vonatkozik az érzéseiben a vágyakozás? Kijött rá a ház, a hamisság és a szerencse, és veled kapcsolatosan arra vágyna, hogy most az jött itt hirtelen, így ahogy ezt mondtam ki közben, hogy bárcsak őszinte tudnék lenni. Szóval, hogy benne egy ilyen érzés van, hogy bárcsak őszinte tudna lenni veled, mindenkihez, magához. Lehetséges, hogy te megmondtad neki már őszintén, hogy te mit gondolsz a kettőtök kapcsolatáról, megmondtad neki esetleg azt is, hogy te hogy látod őt érzéseiben, tetteiben, hogy mit csinál és hogy csinál, és ez alapján ő lehet, hogy nem válaszolt, vagy nem mondta neked, hogy ezt neki tetszik, vagy nem tetszik, de az is lehet sok esetben, hogy azt mondta, hogy nem tetszik. Ugyanakkor meg elképzelhető, hogy az érzéseiben van egy ilyen érzés, egy ilyen vágyakozás, hogy bárcsak ő is képes lenne ennyire tisztán és őszintén gondolkodni, érezni, ahogyan te, és kifejezni ráadásul ezeket az érzéseket. Ugye itt a sor végén itt van a kommunikáció, ami már az előbbi kirakásokban is megjelent, hogy neki nagyon fontos lenne, de elképzelhető, hogy ő benne sok hamisság, álnokság van, azért, mert ilyen környezetben volt eddig. Tehát nem kell elítélni azért, mert ő így viszonyul az élethez, nem kell hazugnak nevezni valakit azért, mert ő mondjuk úgy válaszolt a múltban, vagy a jelenben, ahogyan. Egyszerűen annak lehet olyan oka is, hogy ő ehhez szokott hozzá, illetve lehet benne olyan gyermekkorból eredő dolog, hogy azért, hogy valakinek a kedvében járjon, mondjuk gyerekkorában a szülőnek a kedvében, aztán később a társának a kedvében akart járni, ezért olyan válaszokat adott, amivel azt gondolta, hogy a másik örül neki. Nem akarta ő bántani, pontosan, hogy nem akarta megbántani, ezért hazudott. És nem tűnt neki ez hazugságnak. Mire feltűnt, hogy ez nagyon más, mint amit ő valójában gondolt, addigra pedig már túl mélyen belement ahhoz, hogy ezt felfedje. És én itt most ezt érzem, hogy ő benned esetleg meglátta azt, amit te tudsz, és ő nem, és ő arra vágyik, hogy ő bárcsak ő is tudna ilyen tisztán, őszintén beszélni, és kimutatni azt, hogy mit szeretne. És akkor rákérdezünk itt a kommunikációra, hogy ezzel kapcsolatosan neki milyen érzései vannak, a kommunikációra vonatkozóan, miért van itt az érzéseknél. Kijött rá a bosszúság és a szomorúság. Ez lehet, hogy azt támasztja alá, amit mondtam az előbb, hogy ő érzi és bosszankodik amiatt, és szomorú is amiatt, hogy ő nem tud tisztán, őszintén kommunikálni, és szeretne, és erre vágyik, és ha rád gondol, ha az érzések tekintetében, akkor ezt nagyon becsüli benned, hogy te tudsz így, és te tudsz így vele beszélni. És ezt szereti is benned, szerintem mind a mai napig. Jól van. Megnézzük akkor azt, hogy mi várható itt a jövőben. Veled kapcsolatosan mi várható az ő részéről.
Mit szeretne ő a jövőben veled kapcsolatban tenni? Mit szeretne ő tenni veled kapcsolatosan a következő 1-2 hétben? Vannak-e gondolatai, tervei veled kapcsolatosan? Erre keressük a választ, hogy mi várható veled kapcsolatos terveiben, gondolataiban. Mi várható a veled kapcsolatos terveiben, gondolataiban? Mi várható? Mi várható? Kijött rá a halál, az ellenség, az állandóság, a féltékenység és a szerelem. És talán ezek a belső vívódásai, ami már a gondolatoknál is kijött, talán annak az átalakulása azért várható. Tehát azzal, hogy ő felismeri ezeket a dolgokat veled kapcsolatban, hogy mi volt az, amit esetleg másképp lehetett volna csinálni, hogy ebben történik benne valamilyen változás, de az látszik, hogy a féltékenység és a szerelem lapjával, hogy a félelmek, illetve valóban a féltékenység, hogyha azt feltételezi, hogy te elhagyod, akkor valóban a féltékenység jelenik itt meg. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halállapja, milyen változást mutat ez a halállapja itt a önálló gondolati változást, mert kijött rá a gondolat és a pénz. Ugye vagy a pénzzel kapcsolatos gondolatai alakulnak át, vagy pénzt kap, és ezért változik meg a gondolatai, de az is lehet, hogy a veled kapcsolatos gondolatai, amit ugye mondtam itt az ellenség lapjával, tehát, hogy a felismerések által nagy arányú változás következik be azzal kapcsolatban, a gondolataiban, amit eddig rólad gondolt. Tehát, hogy ha azt gondoltál, hogy te most azzal, hogy elmondtad neki, hogy te hogy látod őt, akkor lehet, hogy ő megsértődött, és ebben az irányban nagy változás állhat be, mert rájön, hogy igazad volt, és ugye az előbb az érzéseknél kijött az, hogy ő szeretne őszinte lenni, olyan, mint te. És akkor ez egy nagyon nagy változást mutat, vagy jelent itt a gondolataiban, ezzel a pénzzel, az azt jelenti, hogy nagyon nagy gondolati átalakulást jelent, és rákérdezünk még akkor a féltékenységre, hogy ez félelem, vagy féltékenység. Kijött rá a gyermek, a bíró és a vágyakozás, és ugye, ahol gyermek van, és szerintem a múlt héten is valamelyik kirakásban ugyanígy volt, hogy a gyermek és a vágyakozás, a gyermek és a szerelem, tehát hogy a bíróval a köztük azt jelenti, hogy nem tud dönteni, hogy még mindig itt áll, és azért van benne félelem, hogy eltotojázza az időt, és nem tudja eldönteni, hogy most mit válasszon. Ott van benne a félelem, vagy a szerelem érzése. Nagyon szeretne, de nem tud dönteni. Ha gyermekről van szó, akkor a gyermek és a vágyai között, ha egy új kezdetről és a vágyai után menni, akkor arról nem tud dönteni, tehát ez a totojázós, billegős dolog az, amin ő nem tud változtatni, vagy dönteni, és nem tudja eldönteni, hogy melyiket válassza. Megkérdezzük még azt, hogy lesz-e valami konkrét dolog a következő 1-2 hétben. Tehát ezek, hogy ezek a vágyai, a gondolatai, de történik-e valami tényleg valóban, fizikailag, lépések szintjén,
jön-e, megy-e, te veled kapcsolatosan a te irányodban milyen lépések várhatók, konkrét fizikai síkon megnyilvánuló lépései mik lesznek a következő 1-2 hétben. Milyen lépései lesznek? Milyen lépései lesznek veled kapcsolatban? Tolvaj, pénz, féltékenység, üzenet és szerencsétlenség. Semmi. Egyszerűen ezt tudom rámondani, hogy semmi. A totojázás magas fokát adja elő, azt mutatja be, és nagy dolgokat tervez, és minden köddé válik, olyan mérhetetlenül erős félelmek vannak benne, és még a kommunikáció is, ha abba kezd bele, az is szerencsétlenül végződik. Tehát egy szóval azt tudom mondani, hogy semmi pozitív, semmi jó nem mutatkozik így a lapokban. Rákérdezünk azért, mit jelent a tolvaj, bár összességében mindegy, hogy mi lehetett volna, ha nem lesz. Igen. Kijön a kevés pénz és a házasság, tehát hogy most nincsen túl jó anyagilag elevesztve így a kapcsolatában, és akkor ez túlságosan leköti az otthoni dolgok, ahol ez értelmezhető, ahol ez van, és ezért ez a kifogás. Lássuk a szerencsétlenséget, mit jelent itt. A szerencsétlenség. Állandó az utazás és a naplapjával az azt jelenti, hogy esetleg a munkájába, vagy nyaralása miatt, utazás miatt alakulnak rosszul a dolgok, de mint ahogy az előbb mondtam, teljesen mindegy, hogy kinél mi miatt. A lényeg az, hogy itt túl sok jó ebben a 2 hétben, 1-2 hétben fizikailag megvalósulás szintjén nem nagyon lehet számítani. Hát érzéseit tekintve gyönyörűek, csodálatosak, a gondolataiban hát ott már elég kicsit nagyobb zavar van, ez veled kapcsolatban, a tettei szintjén, meg a szándékai szintjén is hát elég messze van ettől, amit az érzéseiben megél. Kicsit azt mutatja nekem, hogy ő neki az a legnagyobb feladata talán ebben az életben, hogy felnőjön. Az olyan, mint amikor a kisgyerek ábrándozik, hogy ő katona lesz, meg mozdonyvezető, meg rendőr, és akkor előveszi a kardját és a fakardját, és akkor azzal megvívja a gyerek csatáit, de hát föl kellene nőni, és ha már felnőtt, akkor már nem veszi elő felnőtt korban a fakardját, hogy megvívja a csatáját, hanem elmegy és jelentkezik arra az adott munkára. Na, körülbelül ezek a lapok nekem ezt mutatják, hogy ő ezen az úton halad, még a fakardnál tart. És nektek viszont megkérdezzük, hogy nektek, vagy ti mit tehettek ebben a helyzetben. Megkérdezzük, hogy ti mit tehettek ebben a helyzetben, milyen tanács érkezik nektek, ha ő még a fakardos csatáit vívja, akkor ti mit csináljatok most itt?
mit csináljatok itt a nagy várakozás közepette, amikor nem látszik, hogy előbbre lépés történne. A következő 1-2 hétben milyen tanácsot adnak a lapok a ti számotokra, hogy mivel töltsétek azt az időt? Vagy hogyan tudnátok elősegíteni mondjuk a kisfiúnak a felnövését, a gyorsítását? És bocsánat, nem akarom bántani, nem bántó jelzővel élettem, sokkal inkább csak az, hogy megértsétek az ő helyzetét, és olyan lehet tőlük elvárni, amire képesek. Tehát hiába akarjuk, hogy felnőttként viselkedjenek, ha ő még nem tartott érzelmi szinten, és mondom, hogy érzelmi szinten, és ez nem az ő bűne. De nektek milyen tanács érkezik? Nektek milyen tanács érkezik? Nektek milyen tanács érkezik? Kijött rá a hold, a kasza, a hajó, a levél és a kereszt. És azt mondja ez a sor így nekem, hogy a holdlapjával, hogy nézzétek saját magatok mélyére. És ugye beszéltem arról, hogy ez a szerelmes férfi, akire gondoltok, ő még érzelmileg nem áll abban a korban, vagy nincs abban a korban, mint éveinek száma, teljesen mindegy hány éves, de itt a holdlapjával kezdve azt mondják ezek a lapok, hogy esetleg nézzetek ti is magatokba, hogy ti ott álltok. Milyen rejtett dolgok vannak bennetek is, amiket be lehetne fejezni, véget lehetne vele vetni a kasza lapjával. Mik azok a korábbi kapcsolatokból, gyermekkorból, bárhonnan származó érzelmek, hitek, hitvilág, hitrendszerek, gondolatok, szokások, amelyek mondjuk esetleg gátolhatnak benneteket. Vagy aminek hatására mondjuk ti nagyon könnyedén azt mondanátok erre a szeretett férfira, hogy ő gyáva. Nagyon könnyű kimondani ezt a szót, hogy gyáva. De amikor kimondjuk, akkor valójában magunkat minősítjük. Mert akkor meg kell nézni, hogy mi hol vagyunk gyávák. Mert ha kimondtuk, akkor az azt jelenti, hogy ez nagyon mélyen bennünk van. És valahol nagyon mélyen ezzel mi már valahol találkoztunk. És most jól esik egy másik embert megbélyegezni ezzel a szóval, de a kaszával és a hajóval azt mondják ezek a lapok, hogy ilyen jellegű feltárást végezzünk magunkban, és hagyjuk magunk mögött ezt az egészet, és egy újfajta kommunikációba kezdjünk. Például a levéllapjával, hogy ha már felismerjük, hogy milyen ilyen visszahúzó, negatív gondolataink, szóhasználatunk, hitrendszerünk van, akkor azt változtassuk meg, hagyjuk magunk mögött, változtassuk meg, és egy új fajtát vegyünk elő, amikor például pozitívan fejezzük ki ugyanazt a dolgot. Tehát amit én az előbb elkezdtem mondani, hogy ő például a szeretett férfi, ő nála most az jön, hogy ő még abban a korban megragadt, és ő neki támaszra volna szüksége.
nagyon jó lenne, ha ő például ilyen videókat hallgatna, és egyáltalán ráébredne magában, hogy ő itt tart, ezen a szinten tart, és hogy például ezt a milyen szülői minta, vagy felmenők mintája alapján ragadt meg abban a helyzetben. Vagy ki volt az első, akinek ő elkezdett ilyen nem igazat mondani, amit ugye nála mondtam példaként. Tehát, hogy és akkor ki volt, vagy hogyan alakult ki benne, hogy ő nem mond igazat. Hogy ezt gondolja végig. Hogy miért alakult ez ki benne, hogy ő nem mond igazat, és miért szokatlan az, hogy ti meg kimeritek mondani. És ha ő ezt szembenéz vele, és hagyja, hogy ez benne rossz érzéseket keltsen, és feldolgozza magában ezt is, és azt mondja, hogy jó, hát akkor így tettem, de most már másképp akarok, mert felnőtt vagyok, és másképp akarok kommunikálni, másképp akarok megnyilvánulni a környezetem felé, ezzel tudja meggyógyítani, ezzel tudja érzelmileg saját magát fejleszteni, és itt azt mutatják a lapok nektek is, hogy hasonló módon végig kell gondolni magatokban, hogy mik azok az árnyék dolgok, amik bent vannak, azokat ilyen módon, ahogy példaként most ezt elmondtam, így a hazugságot, hogy megkeresni a gyökerét, feldolgozni, és azt mondani, hogy oké, eddig így működtem, ezentúl már, mivel látom, hogy ez így működtem, akkor innentől kezdve másképp próbálom meg, és odafigyelek rá. És akkor ez mit eredményez? Hát megmutatom. Ez van a lap alján így, hogy most oda akartam nyújtani a keresztapjához, hogy egy sorsszerű változást, és a lap, vagy a csomag alján pedig itt van a férfi főszemély. Tehát, hogy ez, ha magatokban is dolgoztok, azzal segítetek a kapcsolatnak is, és a férfi főszemét hozzá el számotokra. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha megírod a véleményedet. Azt is, hogy esetleg rábukkansz-e ilyen rejtett dolgokra a saját működéseddel kapcsolatban, meg is írhatod, és most a héten nagyon-nagyon sok dolgom volt, ezért így nem válaszoltam, és bocsánat, de megteszem, akinek hosszabb választ ígértem, úgyhogy amint túl vagyok ezen a sűrű dolgokon, akkor rögtön is válaszolok, és köszönöm, hogyha ezt megírjátok, külön privátban is, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!